Üdvözöllek a Csütörtöki Ítélet új részében. A mai alkalommal egy olyan játékot hoztam el nektek, amely ugyancsak pár napja jelent meg, de már is egyre lelkesebb rajongótábora van. A Steamen jelen pillanatban 92,3%-ra értékelik, amely rendkívül jónak számít, főképpen egy pixeles indie városépítő játék esetében. Ez pedig nem más, mint a Town to City. Habár első ránézésre egyszerűnek tűnik, de ha egy kicsit jobban megnézzük, rögtön kiderül, hogy miért vált ennyire népszerűvé. Ebben a videóban röviden bemutatom nektek a játékot, és elmondom szerintem mi volt az a 7 tényező, ami a Town to City sikerét indokolta. Ez itt a Csütörtöki Ítélet, már is kezdünk. A Town to City egy városépítő játék, amelyben egy kis települést fejleszthetünk igazi pezsgő nagyvárossá. A koncepció ismerős lehet más címekből, de itt minden leegyszerűsítve, letisztult formában jelenik meg. Nem arról van szó, hogy hatalmas metropolisszal kell megbirkóznunk, bonyolult gazdasági rendszerekkel, hanem sokkal inkább egy nyugodt, relaxáló élményt kapunk. Ez a játék ideális azoknak, akik szeretnek építkezni, de nem szeretnének órákon át statisztikákkal, katasztrófákkal, vagy akár katonáskodással bajlódni. Egy rövid munkanap után, vagy akár hétvégén fél órára bekapcsolva is igazi kikapcsolódást nyújt. De garantálom, hogy mint ahogyan engem is, úgy téged is órákra le fog kötni ez a játék, főként ha ezen élmény mellé még egy pohár limonádét, vagy annak felnőtt változatát is kitöltesz. De miért is ennyire kedvelt a Town to City, és miért gondolom, hogy a játék előtt még fényes jövő áll? Nézzük meg a 7 legfontosabb tényezőt, ami hozzájárult ahhoz, hogy már Early Access-ben is egy élvezetes játékot kaphassunk. A játék egyik legnagyobb erőssége a hangulata. A Town to City olyan korban és helyszínen játszódik, amely tele van nosztalgiával. A 19. században egy békés vidéki környezetben lassan építjük fel a saját kisvárosunkat. Szerintem a mediterrán stílusú építkezés tökéletes választás ennek a játéknak, mert ez a bájos és a külföldi utazásainkból akár ismerős környezet is sok játékost meg tud szólítani. Itt nem egy zsúfolt, modern nagyvárosban kell boldogulnunk, hanem egy idilli, nyugodt világban, amihez minden feltétel adott is. A leendő lakosok gőzmozdonnyal érkeznek, színpompás téglaházakba költöznek, s a játékban a régi piacok, vásárok hangulata is megelevenedik. E környezet így már önmagában vonzó azoknak, akik szeretnének kicsit elmenekülni a hétköznapok stresszes világából. A Town to City nem az a játék, ami folyamatosan próbára teszi a türelmünket. Itt nincsenek hatalmas katasztrófák, bonyolult pénzügyi problémák, vagy olyan kihívások, amelyek miatt órák hosszat kellene újra tervezni a városunkat. Ehelyett mérsékelt nehézségű, könnyen kezelhető és javarészt a város csinosításával kapcsolatos feladatokat kapunk, amelyek folyamatosan sikerélményt biztosítanak. Egyúttal hozzájárulnak ahhoz is, hogy mediterrán településünk egyre szebbé és jobbá válhasson. Ideális választás tehát azon kezdő játékosoknak, akik most ismerkednek a városépítő műfajjal. Ugyanakkor a tapasztaltabb városépítők is értékelhetik, hogy végre egy játékban nem a stressz, hanem a kikapcsolódás vár rájuk, ahol szó szerint a semmiből tudnak tekintélyes méretű nagyvárosokat felépíteni. Elsőre azt gondolhatnánk, hogy a pixeles stílus elavult, azonban az elmúlt évek játéktrendjei újra próbálják ezt a típusú grafikát visszahozni. Habár ez nekem sem a kedvencem, de a Town to City bizonyítja, hogy a pixeles megvalósítás is jól nézhet ki. A grafika egyszerű, de nagyon is esztétikus. A városok és az épületek részletesek,
jól megkülönböztethetők, valamint a színvilág is kellemes és megnyugtató a szemnek. A szép látvány pedig nem is eszi a masinát, mérsékelt gépigénnyel rendelkezik, valamint az egész játék alig 3 GB-ot foglal el, figyelembe véve, hogy a hasonló alapokon nyugvó Anno 1800 több mint 80 GB-ot követelt a Winchesterből, ez szintén hozzájárulhat ahhoz, hogy sokan majd kipróbálják a Town to City-t. A játékban nem csak funkcionális épületeket helyezhetünk el, hanem rengeteg dekorációt is. Ennek köszönhetően a városunk tényleg személyessé, a miénké válhat. Nem csak a megszokott dekorációs elemeket, azaz fákat, padokat, szökőkutakat helyezhetünk el, hanem megjelennek olyan kellékek is, mint az útjelző táblák, a köztéri órák, vagy akár a madárijesztők. Mindezek többségét nem csak az út mentén, hanem a házak erkélyeire, sőt a házak falára is elhelyezhetjük, szóval így egyúttal egy beépített Anarchy módot is kaptunk. A dekorációs kellékek pedig nem csak a városépítés élményét fokozzák, hanem szinte kötelezőek, ha azt szeretnénk, hogy lakosaink boldogok és elégedettek legyenek. Szerintem egy játék akkor tud igazán sok embert megszólítani, ha nem kell hosszasan tanulni a kezelőfelületét. A Town to City ezen a téren is erős, a menürendszer átlátható, a vezérlés egyszerű és gyorsan megtanulható. A játékba beépített tutorial kb. Fél óráig vezet bennünket, onnantól kezdve már magunk is el tudunk vele boldogulni. Az üzletek ellátási lánca pofon egyszerű, csak a megfelelő mennyiségű munkaerőről, valamint a raktár közelségéről kell gondoskodnunk. Nincs túl bonyolítva, mint sok más hasonló játékban. Ideális választás tehát azoknak, akik az egyszerű, de nagyszerű városépítőket szeretik. Bár a házak építése a játékban állandó feladat, hiszen folyamatosan érkeznek az újabb és újabb családok, ám ez mégsem válik unalmassá. Egyrészről a játékban több társadalmi réteg található, akik mind más típusú házakban élnek. Nekem több mint 2 órányi játék után is csak a második szintig sikerült eljutnom, és összesen 4 szint van, valamint további 2-t még terveznek is. Másrészről különböző városokat is építhetünk. Jelenleg a klasszikus és a farm típusú város elérhető, de a következő hónapokban itt is számíthatunk majd fejlesztésekre. A Town to City-ben ezek a városok pedig egymással kereskednek is, így például a nagyvárosi parfümös nem tud működni a vidéki rózsatermesztő farm nélkül. Hasonlóan az Anno sorozathoz, így ez is változatosságot ad, valamint hosszabb távon is fent tudja tartani a játékosok érdeklődését, hiszen mindig van benne új kihívás, és mindig új ötleteket lehet kipróbálni. Végül, de nem utolsó sorban a Town to City igazi erőssége a hangulatában rejlik. A kellemes zene, a lassú fokozatos fejlődés, és a békés játékmenet mind-mind azt a célt szolgálják, hogy kikapcsolódjunk. Ez nem az a játék, amit feszültséggel tele fogsz játszani, sokkal inkább egy relaxáló élmény, ami segít levezetni a napi stresszt. Persze a lakosság boldogságára azért figyelj, hiszen ha az 60% alá esik, akkor nem fognak új emberek a városba jönni. Némi dekorálással, főként pedig a lámpákkal azonban hamar meg lehet hozni a kedvüket, hogy újra jöjjenek. A Town to City tehát tipikusan az a játék, amellyel egy forró tea vagy kávé mellett este, nyugodt körülmények között maximálisan át tudod adni magad az építkezés örömének. Összességében a Town to City sikerének titka nem egyetlen nagy újításban rejlik, hanem több, apró, jól összerakott elemben. A romantikus helyszín, a mérsékelt kihívások, a szép pixeles grafika, a dekorációs lehetőségek, a könnyű kezelhetőség, a változatos városok, valamint a csiles hangulat együtt olyan élményt nyújtanak, amely már is sok játékos szívébe belopta magát. Ha szereted a városépítést, de nem vágysz bonyolult, stresszes menedzsmentre, akkor érdemes adnod egy esélyt ennek a játéknak. Igaz, ha keményebb kihívásokra vágysz, akkor ez nem biztos, hogy a te játékod lesz, de ha már eleged van a stresszes városépítőkből, akkor könnyen lehet, hogy pont a Town to City lesz az, ami visszahozza a műfaj varázsát számodra.
Ennek a tartalomnak a készítése miatt én többször is felmentem úgy, hogy csak ránézek a játékra, például mondjuk az indexkép készítése vagy a társadalmi rétegek pontos számának megállapítása miatt, és minden alkalommal legalább 1 órát ott ragadtam a képernyő előtt. Számomra pedig ennél jobb ajánlólevél nem is kell, így mindenkinek ajánlom kipróbálni, akár az ingyenesen elérhető demo változatban is a Town to City-t. Köszönöm, hogy velem tartottatok a mai csütörtöki ítéletben. Ha tetszett a videó, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni, a videót megosztani, valamint írjátok meg kommentben, hogy ti mit gondoltok erről a játékról. Találkozunk legközelebb is, addig is jó városépítést mindenkinek!